létrejön a tiszta létezés. A hangok mutatják, hogyan múlnunk kell. Amikor a hallott szavak megtelnek tartalmukkal, kiderül. A mindennapi élet az út. Meg lehet tanulni? Ha megpróbálod, távol kerülsz tőle. De ha nem tanulok, honnan tudjam, hogy az az út? Ez nem tartozik a megtanulható vagy a megtanulhatatlan dolgok közé. A tudás csak tudomás, a nem tudás tudatlanság. Az út nem függ attól, hogy észreveszed. Ha megéled, egyedül a tiéd. A kétség nélküli igaz úton független vagy, mint az ég. Nem mondod, hogy jó, nem mondod, hogy rossz. Ha megpróbálod, távol kerülsz tőle. De ha nem tanulok, honnan tudjam, hogy az az út? Nem tartozik a megtanulható vagy a megtanulhatatlan dolgok közé. A tudás csak tudomás, a nem tudás tudatlanság.